ebben a mai különleges videóban, hisz itt vagyunk a Roblox stúdióban, és meg szeretném nektek mutatni, mi lesz a mai Big Update-ban. Igazából nem lesz annyira extra, lesznek botok, amik támadni fognak a tűzképességgel, például meg a villám képességgel, meg még a jég, az az egyik új, ez a új képesség, és a méreg bot, ezt egy kicsit elírtam, tudom, de méreg, ez majd jön egy másik frissítésben, ez nem lesz olyan nagy. A map újításban, a előző videóban, ahol bemutatom a játékot, arra gondoltam, hogy például itt lesz zebra, járda a házaknál, és hát ugye ez is egy pici újítás benne, hogy van egy ilyen rohadt nagy tábla. És ja, ez lesz a küzdőteretek, amikor játszani fogtok majd a barátaitokkal ezzel a játékkal. Nagyon izgatott vagyok, hogy biztos sikerült-e azt megcsináljam, hogy bármilyen korosztály tud játszani, mert annak viszont nagyon örülnék. Itt a shop, itt tudtok 10 Robux. 10 Robuxért 10 perc kétszeres gyorsaság. Azt hiszem már meg lehet venni. Na mindegy, megmutatom, hogy milyenek a kettő új képesség, ugye a jég és a szél. Megmutatom. Már itt jön rám, amikor még nem is választottam ki semmilyen képességet, de most megmutatom nektek a szél képességet. Ez csak annyit csinál, hogy hogyha megnyomod a bal klikket, akkor így ellöki magát az ellenfelet, és hát ugye nyilván ezzel is sebzi. Lehet dashelni, sprintelni, hogyha nincsen bekapcsolva a caps lock. Meg lelassít engem, mert ez ilyen nyomorék. A jégbot. Azt még nem csináltam meg biztosra, hogy ugyanoda spawnoljanak, mert valami kiesnek a világból. De majd azt is megcsinálom. Most öljük meg a tűzbotot. A tűzképességről azt kell tudni, hogy az a tűzgolyóval semmit nem fog sebezni. Megpróbáltam, hogy sebezzen. És mi történik? Megpróbáltam, hogy sebezzen, nem sebez. Ezért csak akkor sebez a tűzképesség, hogyha közel mész valahova. Valakihez. Itt most valamilyen sebzett a tűz. Ez is mindegy. Menjünk vissza a tűzbolthoz és üljük meg akkor. Ja, igazából ennyi ennek egy kicsit több HP-ja van, hogy nehezebb legyen legyőzni. És de amúgy szerintem a villám és a mérgeg volt a legerősebb. A jégnél valamit nagyon elcsesztem, és ugyanúgy sebez, mint a milyen tűzképesség, hogyha közel mész, akkor sebzi. Ezt meg akartam normálisan csinálni. A botokat is még meg kell csinálnom normálisan. Ezért lesz az, hogy 12 órakor jön a Big Update, aztán még nincs 12, igen. Még nincs 12-kor jön a Big Update, hogy kijavítsam azokat, amiket még nem csináltam meg rendesen. Nyilván. Tehát a villám képesség 3 lövésből megöl. Azért ez a villám ez elég erős. De most megmutatom a jégképességet. És sortban bemutattam az összes képességet, de azért aki nem nézte meg, azoknak is bemutatom. Szerintem tök jó ötlet volt, hogy lehet itt dashelni, gyorsabban lehet így menni. De hát amúgy végül is én vagyok az admin. Úgyhogy ha én ezt megnyomom. Ha nem nyomom. Akkor hagyjuk. Gyere! Így odamész és megölöd. Csak így sem ez gond. Ugyanez a tűzképesség. Még kijavítom a hibákat nyilván, hogy tökéletesen jön a játék. A shopot megmutatom.
A shopot azt hiszem, hogy megmutatom. A villámot az miért tud normálisan visszaszpónolni? Haló? Ezek is normálisan tudnak sebezni? Nem, ez nem. Ez furcsa, mindegy. Akkor a villámot az jó. Átváltuk a villámra, mert azzal 1,5-szörösen gyorsabb vagy, mint a többi képességgel. Ez a fa, ez itt így what the hell. Na mindegy. Azt mondom, vannak még benne hibák, nyilván. Még nem csináltam big update-ot ilyen játékokba, mert még senki nem játszott velük, és most se játszik amúgy senki nagyon a játékaimmal, de mindegy. Az a lényeg. Lényeg az, hogy itt tudtok! Itt tudjátok elkölteni az összes robuxotokat. És tudom, hogy az elég jó lenne számomra, de ti döntésetek. Egyelőre még szerintem még az sem működik, de majd, de szerintem az működik. Na igen, ennyi lett volna ez a videó. Remélem tetszik a játék, remélem tetszett a videó. Mindent remélek. Írjátok a kommentbe, hogy szerintetek 10 per hanyas a game. Leszögezni azt, hogy ebben még vannak hibák, úgyhogy ez még nincs teljesen kész. De szerintem amúgy egész jó lesz. Úgyhogy szerintem ennyi lett volna ez a videó. Sziasztok!